Hát ez a bunki kb. Mióta? Egy hete kb. Elkezdtük akkor. Hát és nagyon jól haladunk vele, meg minden. Tehát volt egy barátunk hozott fóliát, sajnos eldugtuk. Nagyon jó hely. Van több helyen is árnyék. Itt még errébb ki kell takarítani, itt a bejárat szépen. Igaz, igen, én biciklim természetesen le van baszva, haveri. Itt a szemetes, minden oda úgy osztam, mindegy. Ez a másik haverom itt. És ez így be van itt fel minden. Van minden, ami csak kell. Ez kívülre, ide még kell azért pakolni cuccokat. Bőven. De mi? Azért szerintem jól haladunk, és ez itt az a környéken található. Hát itt is közénk, itt is fel. Ez itt az árnyékoló. Hát csak még kell rá tenni egy más növényeket, ágakat, mindent. Hát igen, nagyjából kb. Ilyen a bunki. Olyan kb. 2011-re lesz kész. Igen, ott a bejárat, mindezt bemutattam, ott le van milyen a haverunk, na mindegy, majd arra még lehet elhaladunk. Na áldjon Isten!